Ubaldi család. Ez a Forest. Most ez a legnagyobbik belőle, 2 méter 20-as. És ez direkt az út széli kökény, kavicsos, bokros területek zúzására van tervezve. A központi tengelye ez 20 centi átmérőjű. Ez kalapácsos. Múltkor kérdezte tőlem egy úriember, hogy mi a jó, a kalapácsos vagy az Y-késes. Kérlek szépen, a kalapácsos az a szár maradványokat, ahol durva van, ahol sok az ág, sok a gaj, egészen egy olyan jó 10 centig, főleg ezek az erdészeti kivitelűek. Az Y-késes, ahol meg sok az anyag, a zöld anyag, legelőkön, nagy füves területeken, azokat oda vannak javasolva. Ez, mint jelzem, ezek a profi kategóriák. Nem az olcsó kategóriák, a profik. Oda, ahol sokat kell vágni az út mellett, vagy nehéz körülmények között. Azért is ad rá a gyár 5 év garanciát, mert így van megcsinálva. Ennek van egy olcsó változata is. Ezek a modellek. Ugyebár mind a kettő oldalkaros, mind a kettő zúgzó, csak nem is ugyanaz, még véletlenül se. Kint van a profi, ami a legfelsőbb kategória, ez pedig a kevésre való, úgy ház körül azt a kicsire. Azért annak az az ára, ennek meg ez az ára. Kettőt nem lehet egy napon emlegetni. Köszönöm!